Bár az élet nem habostorta, ez pedig nem Amerika, a süteményeik mégis megérik, hogy elkészítsük őket. Sziasztok! Nagy szeretettel üdvözlünk mindenkit a csatornánkon, én Oli vagyok, és ma a híres amerikai fahéjas csiga receptjét szeretném megmutatni nektek, ami nem elég, hogy menjen ilyen puha, de sokkal egyszerűbb elkészíteni, mint hinnétek. Első lépésként 250 ml langyos tejbe öntünk egy kis kanál cukrot és elkeverjük. Belemorzsolunk 40 g friss élesztőt, és nagyjából 15 perc alatt hagyjuk az egészet felfutni. Egy tálas mixer keverőtájába borítunk 600 g finom lisztet, 100 g cukrot, 100 g puha margarint, 2 darab tojást, egy csipet sót és a felfuttatott élesztős tejet. A gépdagasztó fejével 6-7 perc alatt puha selymes tésztát dagasztunk. Ha szükséges, adhattok hozzá plusz lisztet, de csak módjával, nehogy a végén tégla legyen belőle. Áttesszük egy másik tálba a kidagasztott tésztát, és letakarva 1 órán keresztül meleg helyen pihentetjük. Ha letelt az 1 óra, akkor egy nagyon puha, nagyon levegős tésztát kell, hogy kapjunk. Enyhén lisztezett felületen nagyjából fél centi vastagra nyújtjuk a tésztát, és igyekszünk mindezt téglalap alakban produkálni, hogy könnyebb legyen majd a feltekerés. Ha végeztünk a nyújtással, akkor 100 g puha margarint egyenletesen elkenünk a kinyújtott tésztán. Megszórjuk 150 g cukorral, amibe 3 evőkanál fahéjat is kevertünk, miközben igyekszünk nem belélegezni a szálló fahéjat, nehogy végig tűszögjük a következő 5-10 percet. Szorosan feltekerjük ezt a hihetetlenül lágy tésztát, láthatjátok, hogy én is szerencsétlenkedtem vele egy sort, mert annyira puha volt a tészta. Miután végeztünk a feltekeréssel, egy darab cérnával nagyjából 4-5 cm vastag szeleteket vágunk a tekercsből, és sütőpapírral vélelt tepsire sorakoztatjuk őket. Letakarjuk a csigákat, és további 20 percig pihentetjük őket, közben pedig előmelegítjük a sütőt 180 fokra. Ha kigyönyörködtük magunkat, akkor mehetnek is a forró sütőbe 20-25 percre, hogy végre élvezhessük a sülő fahéj isteni illatát. Míg sülnek a csigák, elkészítjük a mázat, de hogy őszinte legyek, szerintem máz nélkül is tökéletes, szóval én azt mondom, hogy az opcionális. 200 g porcukorhoz hozzáadunk 150 g mascarponét vagy bármilyen másik krémsajtot és 90 g margarint. Robotgéppel krémesre keverjük az egészet. Ha nektek túl sűrű lenne, akkor pár kis kanál vízzel higíthatjátok. Amint megsültek a csigák, még forró rájuk csorgatjuk a mázat és hagyjuk az összeset kihűlni. El is készültek ezek a hihetetlenül puha fahéjas csigák, amit mindenkinek csak ajánlani tudunk. Reméljük tetszett a recept, ha így volt, akkor készítsétek el ti is, osszátok meg a videót, kommenteljetek, és ne felejtsetek el feliratkozni. Jó sütést, jó étvágyat, és további szép napot kívánunk! Sziasztok!